Sziasztok! Ez itt az LPS Top 10! És hát... Akkor bemutatom a legkedvesebb LPS-eimet, köztük én vagyok az első. Tudjátok, nálam Zsenge LPS karakterek a legtöbb. Miau. Nos, hát én már nagyon régóta meg vagyok a Zsengének. Ehhez a házhoz voltam. Igen. Csak eltűnt a játékhalottam, de megvolt egy ilyen kis narancsárga körtárkám, de az is valamilyen módon. Nos, akkor mutatom a következő második legkedvesebb LPS Diamondot. Ő egy nagyon aranyos kis kutya. Egy csivaga. És őt a legjobb barátomnak kaptam Rózitól, Róza Párányát és videósra. És hát ez egy nagyon cuki kis LPS-ke. Következő. Ő Maja. Őt is szintén tőle kaptam, pont ugyanazon a napon, hisz szoktuk LPS-eket cserélgetni. És hát Maját is tőle kaptam. És van neki csináltam Majának egy ilyen kis házat. Nem rég. Bocsánat. Nemrég csináltam Majának egy kis házat. És hát örül neki. Ő a harmadik legkedvesebb. Ashley. Őt is tőle kaptam, csak itt már régebben. Ő egy nagyon aranyos kis lőcica, a feje így vett rá. Tudjátok, hogy az Ashley a Poltásodél kiskuka. Poltásodél 11. Poltásodél. Ugyanaz, és akkor negyedik. Ez a Tinaményes pázsaszta. Nos hát, őt is Rozitól kaptam, csak azért hosszasít, mert nos, akkor ezt is tőle kaptam, és örülök neki, hogy kaptam, és nagyon szeretném. Vagyis Bárány Róza elkéstem. Ő a ötödik. Ő Sisi, ő is tárgyamakkal, rendeltük a jófogásom. 8 LPS volt egy csomagban, és ő egy mocsár. Rájtőcső. Mert a Bárány Róza LPS-nek ő is barátnőm, a Rozinak is van ilyen. Ez lesz a hatodik. Steamba az oroszlán. És akkor nagyon is vad, és években oszlán. Őt is rendeltük, 3 állatot csomagban, és hát jobbas a hetedik. Az a Olivia, a egyik kutya. Nagyon szép. Amikor Rozinak adtam, aranyhajót nevet. Nem, először aranyhajó, aztán nekem Olivia. És hát ő egy kutyus, nem tudom milyen fajta, ha tudjátok, mentem. Az pedig Britney. Ő egy nagyon szép maroska, azt hiszem perzsa. És hát ezt is Rozitól kaptam, ez még Poltásodél 11-es napok. Rozitól kaptam ezt is. Rózát, jól már mondtam, neked nem. Az utolsó egyben a 10. Bocsánat, félre számoltam, mert én voltam az első. Úgyhogy ez a 10. Ez Rozinak is megvan. Ő nekem Bea. És akkor ez a szemüveg volt hozzá, ő egy újfajta LPS. Egy újfajta. És hát szeretem. Beus. Úgy becézik a barátnői, hogy Beus. És ő is egy macset. Nos, hát ennyi volt a
Most hát ennyi volt ez a kis videó. Ha tetszett, iratkozzatok fel. Iratkozzatok fel és lájkoljátok a videót. Úgy szintén sok kommentet,